Üdvözöllek! Engem Hatala Istvánnak hívnak, és most röviden szeretnék neked mesélni az általam létrehozott webes tartalomkezelő rendszerről, amelynek a neve Focus CMS. Én is, mint sokan mások, WordPress-t használtam hosszú éveken keresztül saját weboldalaim üzemeltetésére. Ezt idővel mindig szerettem volna egyéb alternatívákra lecserélni, például a Drupalra, de valahogy mindig a WordPress-nél kötöttem ki. Sajnos a különböző egyéb alternatíváknál sorolni lehetne a különböző érveket és ellenérveket, amelyek miatt célszerűbbek lehetnek, vagy kevésbé célszerűbbek felhasználói szemszögből. De mégis, mivel a webes programozás a hobbim gyerekkorom óta, ezért úgy döntöttem, hogy egy régi álmomat megvalósítom ezen projekt keretében. Nos, az egésznek a működését szerettem volna egy stabil alappal ellátott rendszerként megalkotni, úgy, hogy az nem csak az én hasznomat szolgálja, hanem esetlegesen mások is örömüket lelhetik a használatában. A felépítését tekintve valahol a WordPress és a Drupal közé sorolnám be. Mégpedig azért, mert viszonylag könnyen lehetővé teszi azt, hogy saját magadnak is tudjál benne fejleszteni saját sablonokat, kinézeteket, illetve egyéb funkciókat, valamint szerettem volna elkerülni olyan konvenciókat mellőző hibákat, amelyek a WordPress-ben, bár lehetőség szerint meglennének, mégsem használják a különböző kiegészítő és témagyártó emberek. Alapvetően, ha megvizsgáljuk a WordPress működését a motorháztető alatt, és itt most nem a programkódra gondolok, hanem az adatbázisra, akkor már-már köztudott dolog az, hogy az adatbázisban rengeteg szemét keletkezik a különböző modulok telepítésével és törlésével. Ugyan lehetőség lenne arra, hogy egyes modulok telepítése következtében és használatakor létrejövő adatbázis táblák és bejegyzések annak eltávolításakor törlésre kerüljenek, mégis a fejlesztők ezt a legtöbb esetben kihagyják, akár csak azért, hogy időt és energiát spóroljanak. Ennek megvannak a különböző mellékhatásai, ezeket most nem szeretném sorolni. A Drupal esetében egy nagyon jól körvonalazódott fejlesztési irány kezdett kialakulni hosszú évekkel ezelőtt, majd egy komoly szabványosítás és refaktorálás következtében még inkább peremvidékre került, illetve a hardcore-abb felhasználói szintekre, mondhatni, hogy leginkább az üzleti felhasználás terén. Gyakorlatilag a WordPress-nek az egyik előnye, hogy elég könnyű a tanulási görbéje, mind felhasználói szempontból, mind fejlesztői szempontból, és rendkívül jól dokumentált, ezért könnyen lehet bele létrehozni különböző egyéni funkciókat is. Nos, a Drupal esetében ez a mai nap már egészen másképp néz ki. Bár bevezettek különböző konvenciókat, amiket követni már kötelező, azért, hogy bárki fejleszteni tudjon bele, de annyira túl van bonyolítva az egész rendszer, hogy gyakorlatilag a fejlesztők, akik különböző modulokat hoztak létre az alaprendszer kiegészítéséhez, nagy számban kiestek. Természetesen a Drupal közösség tagjai ezt az egész témát jobban ki tudnák értékelni szakmai és bármilyen szempontból, nekem ez nem célom. Viszont szerettem volna magam is egy olyan stabil rendszert létrehozni, amelynek a fejlesztése nem olyan tendenciákat követ, mint a WordPress. Gondolok itt például arra, hogy rendkívül sok olyan
fejlesztés kerül bevezetésre, amely hosszú távon akár instabil, illetve a megszokott alapokat meredek módon fölrúgja. A blokkos szerkesztő bevezetésével például, bár a lehetőség megmaradt, hogy az ember megmaradjon az alapértelmezett szerkesztő használatánál, de mégis az egész kód egyre csak hízik, és elég sok érthető okokból a jelentkező probléma a hosszú távú üzemeltetés során is. Az általam létrehozott Focus CMS az a Laravel frameworkre, illetve annak egy starter kitjére, a Breeze csomagra épül. Most a jelenlegi legfrissebb 12-es verzió alatt fut, tehát napra kész az összes telepített csomag, illetve maga az alap framework is. A tartalomkezelő rendszerem először is egy monolitikus kódbázisként indult, azzal az elgondolással, hogy minden egyes funkció integráltan legyen benne, ami jó és hasznos. Ne legyen ezerféle alternatíva, hanem legyen egy viszonylag kötött rendszer, amely mégis szabadon fejleszthető, és a lehető leginkább egyszerű és minimalista formában működik. Természetesen a sablon használat az kezdettől már cserélhető, opcionális módon volt fejlesztve. Később az egészet tovább bővítettem teljesen moduláris formában, ami azt jelenti, hogy már a egyes admin funkciók is, vagy front funkciók is kiszervezhetőek, illetve kiszervezettek modulokba. Ennek nem az egyik legnagyobb előnye az, hogy bárki létrehozhat magának saját egyéni modulokat, amellyel ki tudja terjeszteni az admin oldalon is a funkciókat, illetve a front oldalon is. Túl azon, hogy saját sablonokat tudna fejleszteni, ami természetesen lehetséges, és akár kezdőszinten, mondjuk csak a HTML vagy CSS, JS kódok cserélgetésével megvalósítható, vagy egészen mélyebb szintekre lehet menni PHP oldalról. Nos, a modularitás lehetővé teszi azt, hogy úgy lehessen fejleszteni a különböző funkciókat, hogy az alaprendszertől teljesen független legyen, és ne legyen szükséges az, hogy az alap kódbázishoz hozzá kelljen nyúlni. Tehát ha bármilyen elképzelést meg szeretnél valósítani, azt a saját fejlesztési környezetedben meg tudod tenni, és meg tudod valósítani. Majd, hogyha azt a közösséggel te is szeretnéd megosztani, és úgy látjuk, hogy az mások számára is hasznos és praktikus lehet, akkor azt akár a saját Git tárolódban megtartva a CMS-nek a központi weboldalán a te modulod is közzé lehet tenni, és bárki örömét lelheti annak a használatában. Illetve az is fönn van tartva ezáltal, hogyha valamilyen okból te megszüntetnéd annak a karbantartását, akkor esetleg azt átveheti más, vagy ha egész egyszerűen megszűnik az a plusz funkció, amit te hoztál létre, akkor az nem fog törést okozni az alaprendszer működésében. Nos, további videókat fogok még készíteni arról, hogy az egésznek mi a filozófiája, mi a gyakorlati működése, és így tovább. Kezdésként létrehoztam egy demo projektet is, amelyet képernyőfelvétel videó formájában fogok bemutatni, melyhez továbbá egy telepítő szkriptet is létrehoztam azért, hogy rendkívül könnyedén magadnak létrehozhass egy mini fejlesztői környezetet, vagy ha már van, akkor abba integrálhassd, és ki tud próbálni a rendszert lokális módon.